Hát hál' Istennek megérhettem, hogy megjelent pár évvel ezelőtt az összegyűjtött verseim kötete. Ezt én nagyjából kronológiai sorrendben szerkesztettem az eredeti köteteknek és ciklusoknak megfelelően. Egy kötet lóg ki belőle, az utolsó kötetem, ami azóta keletkezett, pedig azzal van bekoronázva, betetejezve a szénabogja. Sajnálom, hogy az nem került bele, de pár verset abból is szeretnék felolvasni, és hát ez a kis összeállítás nagyjából a kronológiai sorrendet követi, akasztóról indulva, és hát a elmúláshoz közeledve. Gubancos fák alatt. Műhely mögött nem gömbakác, gubancos fák, két szilfál, itt szakadt rám kék gyerekkor, s vadka nagyar döfte alkony. Sebzett öröklét fölöttem, ájulatban s mesén nőttem, műhely mögött kölyök szilfa, lábán bilincs, zöld tökinda, hol csillagok nyiladoznak, hosszú száron lengedeznek, virágágyát csillagoknak most vetem meg. Az ég nagy virágos mező, libákkal ékes legelő, nagyanyám ki libát tömött, így mondta a műhely mögött. Hogyan, fiú, a csillagok? Halott emberek laknak ott, nagyapám ki már mit se várt, így mondta, hol a szilfa állt. Hol csillagok nyiladoznak, hosszú száron lengedeznek, virágágyát csillagoknak hadd vetem meg. Régen volt, ki mondta szegény, ő is ott lakik már, kezén ide látszik a tetovált szívsa pipa, hol szilfa állt. Nagyanyám is egyre készül, hajatolla kifehérül, szálljon, várja a nagy ködöt, kihűlt üres műhely mögött. Hol csillagok nyiladoznak, hosszú száron lengedeznek, virágágyát csillagoknak most vetem. A történelem kezdettől fogva nagyon érdekelt, úgy érzeztem sokszor, hogy a múltban is élek, nem csak a jövőben, és tragikumát hazánknak több versben is próbáltam megfogalmazni. Ezek közül az elsőt szeretném felolvasni. Cavatina. Csontos égtáj ez, rimája télnek, kötkontyot tűző véhet pogány, hogy mint magamba égre nézek, latinná szült szép barbár anyám. Terem bennem a narancs idő, pirulnak dolgos, vidám nyarak, itt sunyi vágy, kény, vád, temető. Ha falak dőlnek, déva falak, nem fogy a sírás a Kárpátok alatt. Itt ha tavasz, hát április az, kegyetlen ünnep. Bukó panasz csak, dehogy vigasz, büntetés, büntet,
Virágkonfett is szél, ha jő, Pest is nyomul vele. Még alig zöldül az ág, beleőszül pár levele. Latin mód mégis nyarat remélek, itt a tavaszra vérbükkös ősz jön. Tiszta bort iszom, nem vagyok részeg, bírom én, győzöm. De nem latin már bennem az ének, itt a nép sírva fogans mulat. Sej valahonnan, ma is elkések, kocsisom tüzes lovat, kocsiba elől hátul fogat. Ha meglep a dér, ingedet hullasd el, mint virág a szirmát, maradj akár a mag pőrén magad. Égi vizekben termő aranysás ráhasítja a csönd tök állarcára szád. Beszélj! Hújjon a szirom, hújjon szádból a vér, maradj akár a mag pőrén magad, csak azt ne add az új virágbontás titkát. Ha meglep a dér. Vadgalamb. Vadgalamb veri a lombot, veri a lomba vadgalambot. Magas a nyárfa, öt emelet, peregnek tollak, falevelek. Magasabb a nyár, sudarán tűzkorona. Hát odaszáll. Oda. Tékozló, boldog mosolygásom. Csak azt sajnálom, ha már nem leszek, mi enyém volt, mi enyém lehetett. Így tesz minden, mi nem oktalan. Ott már sírni másért hasztalan. Mit sajnálnék mást, mint az eget? S hogy napsütött rám, és eső esett, hogy futott felém tenger kikerics, és már nem fut, nem süt, nem esik. Ennyi volt nagyjából, nem kevés, napi görcsés, napi ernyedés. Ebből s abból is mi fölösleg volt, adtam tovább, kinek, ami nem volt. S azt hiszitek, békém lehetett? Békétlenek mind az emberek. A szent tülekvés nem szenvedheti, hogy fittyet hányjon valaki neki. Csak azt sajnálom, ha majd elmegyek, hogy mire tellett, többé nem leszek tékozló, sok mosolygás ura. Alföldi út, stoppos vándora. Létem temetőm. Fejemet immár fölemelem, néztem lefelé soká-soká. Néztem földemet. Földem porát, el amivel majd keveredem, naponta fölhúzott életem rezgése, hogyha végképp szűnik. Láttam mécsvirág gyúlást, búzavirágos tenger szemeket, föld alatt járó csont zöld periszkóp csápjait. S éreztem, sütnek a vadrózsalángok, pipacsos mezőtüzek, mert alájuk vér feketedett, mert valaki lakik a gyökerek lábúj hegyénél, liftezve szárak szűk kürtőiben, ki föllejár.
tépdes szél, hazám ez, viharok nyilaszta Duna tiszatáj, lépteim esőjét itt issza be a mindig szomjas homok, ahol a rózsából is betyár szomorodik, hol a szőlők fájdalom feketén boronganak, de mézsárga jáspist ragyogtat már szomszédos tőkéken a remény. Itt lengek lobogó jelképeimmel, élek fönt, lentiek magvas szívén, s nem futhatok már el soha innen. Kócolok sörényes buksi mezőt, ide zúg, ide lejt, ide tér minden. Munkám ez, szerelmem, létem, temetőm. Fejemet lassan hát fölemelem. Az előbbi versből is kiderül, hogy alföldi születésű vagyok, és az alföld határozza meg síkságával, egyenességével életemet is, úgy gondolom, a szemléletemet, ami benne van, megnyilvánul áttételesen is, konkréten is sok versemben. Ez például, amit következőnek szeretnék felolvasni, falumbeli életképekre utal vissza. Téli alkonyon. Ilyenkor ködös téli alkonyon, olyan, mint mikor szemem lehunyom, ahogy nézek az ablakon kifele, s a köd úgy fog körül, mint halk zene, mint gomolygó tejszínű illatok, mint mikor rég mezőkről állatok, tehenek billegtek hazafelé, port gomolydítva az utcák fölé. Nézem, nézem az utca tejködét az ablakon át, szitál már a sötét, s közben hallgatom azt a halkzenét, ami bennem sejtül. Ó, régi nyarak! Elhagytatok, s én is elhagytalak titeket, mégis tüzetek olvasgatja, miként majd kint, bennem most a havat. De szép is voltál én gyerekkorom, nem emeletre zártan, szabadon, szabadon és szilajon nőttem én, s mi köd volt, fény volt minden, csupa fény. Mi hatalmas volt akkor ott az ég, nem hinni, megélni lehetett Istenét, naponta benne éltem, oktalan kölyök állat, de kinek értelme van. Mint Ádám, Éva a bűnbeesés előtt, nem szégyeltem a mesztelen időt, mely végtelen volt, mint a szeretet, amiben fogantattak mindenek. Ilyen naív az éden lehetett, naív s boldog. Vagy csak most gondolom, érett fővel már, sok-sok fájdalom kráterétől hegyvidékké válva, innen nézve vissza a sík tájra, meg lehet. Mert még átkoztam is. Az a kép mégsem torz, mégsem hamis.
Minden idegem úgy rezdül ma is, hogy perli vissza, perli örökét, ami övé volt, a való mesét, hol föltámadni lehet, sőt, muszáj, s a munka játék, s a csoda szabály. Szarvasének, nemzedéktársaimnak, a legszebb éveim elbitangoltam. Élek félholtan, élünk félvoltban, s a temetést is nyakamba varták, nyakunkba varják. De bolond voltam, de bolondok mind az Isten adták, kik nem alkusznak, s mind lejjebb csúsznak, s kik megalkuttak, lejjebb úgy csúsztak. Szégyen, ha kérdem, kiké ez ország? Élünk félholtan, élünk félvoltban, s a temetést is nyakunkba varják, mi Isten adták. Ha mi még lett volna, mind elkobozták, eltékozolták. Én, aki voltam szarvas fiúcska, mi, akik voltunk szarvas fiúcskák, mi Isten adták, nyúvadunk porban, sörétszeplősen, de mégis hősen. Beköp a döglégy, holdló vizel ránk, de mégis hősen, sörétszeplősen vagyunk az ország, agancsunk kisenőt, a rapsic már kilőtt, szarvas döggel teli ez a kis ország. Jaj, mi bolondok! Mi szarvas marhák. Mióta eszemet tudom, nagyon szerelmetes természetű voltam, diákkoromtól kezdve, természetesen ezzel udvarolt az ember, ha ugyan volt, mersze elküldeni. Aztán később is, miután megnősültem, a feleségemnek nagyon sok verset írtam, és nagyon köszönöm is ezúttal neki, hogy mellém állt. Ősfa. Szerettem volna lenni én tölgyfa, de gyermekké tett a sors helyet. Nőtt mellém, hogy óvjon egy asszonyfa, olyan, ki mélyen markol a földbe. Miként rám úgy rakták a fészket ágbogain a madarak, egy percem mellette el nem enyészett, nagy nő lett, nagy asszony is maradt. Szórja lombjait a vén tölgyfa, ráhajtom hűvélet fejemet, s ő, mintha ölébe takarna, hullatja, dönti rám a levelet. Áldozom asszonyom nyirkaim végsőt, áldozom s álmodozom, hogy újra kezdenék minden hétfőt mellette. Minden vasárnapon. Gyerekkoromban szőlős gazda volt nagyapám, ahol megismertem és gyakoroltam is a szőlőmunkát, de a borivással is természetesen jóba voltam. Aztán
miután anyámat rábeszéltem, hogy adjuk el a szőlőt, mert Pestről művelni nem lehet, nagyon ráfizetéses. Pár évre mit ad a sors? Szigliget mellett, Szentgyörgyhegyen. Magam is nosztalgiából, és mert hiányzott is, szőlőt és egy kis présházat vettem. Ide kapcsolódik az egyik első szőlőhöz, Szentgyörgyhegyhez kapcsolódó versem. Öreg tőkék közt. Öreg tőkék közt fiatalodva ülök a Szentgyörgyhegyen. A Szentgyörgyhegyen mindig fúj a szél, hogy aki dolgozik sajogva, melegen ne legyen. S a zöld kendőjű hegyek is körben, Szigliget, Badacsony, Gulács, hűsítenek, mint pásztoróra hevében, egy ismeretlen lágy kacagás. Még csak reggel van, a völgyek metszett gyümölcstájait harmat fürözti. Harsog a nap, és egyszerre én is dalolni kezdek, mint a kútvize számom pogány kedv ömöl ki. Éneket választ ki a lélek, miként a testem verejtéket. Mint japánok, ha pálcika hegyre veszik a párolgó rizszemet, csipkedi föl sugaraival egyre a nap a harmad cseppeket. Térdeltem tavaszban tőkék előtt metszőollóval, teremjetek. S ím térdig serdülve térdelnek ők előttem, bérmálkozó sereg. Savanykás mosolyú levélre, kacsra, szentelt víz, permet lépereg. Sikkantva egy-egy oldalra csapja a csiklandós nyakát, hol elmegyek. S mint japánok, ha pálcika hegyre veszik a párolgó rizszemet, csipkedi föl sugaraival egyre a nap a harmad cseppeket, s arcomat közben tenger mossa. Isten szabad ege alatt a légben balettozgatnak a madarak, fellegek paraványai magaslanak, szőlő virágzik, illatként leng életem. Szőlővirág illatot hordoz a szél, hogy kormos szívem belére meg, bozgatja lebírhatatlan vágy, szerelem. Ó Istenem, aki vagy, nyilvánvaló vagy most, mint a fény, érezlek, s érzem magamat is. Én vagyok, én. Érzek és gondolkodom, s feléd lök minden áram, bár hiúságvására nyalókát árulok, s nem több, mint por mi marad utánam. Ám azt szeretném, ha ez a pillanat is megmaradna, amikor boldog voltam, megpernyésedetten is, s hittem, hogy nem hagytál, nem hagysz magamra. Szentgyörgyhegyen a kis présházunk előtt, a diófa alatt sok szép időt töltöttünk, barátaink is oda jártak az alkotóházból,
és ott ezekről az élményekről több verset is írtam, ezekből próbálok egyet. Nyáresti delírium. Ülök a bazalt hegy alatt, behúzva vitorláimat, elnézvén sárkány repülők röptét, a világ most távoli kötkép, messze esik, messze marad, nem érdekel a forgatag, a körém harmatozó estét szívja tüdőm, pernyél a nap, valami elefánt nagy békesség törönylik fölém hallgatag, hallgatom nagy diófák csengét, s mint merengő halk muralovak, ha súlyosakat dobbantanak, úgy ver szívem, a végtelenség tömbjei tompán visszhangzanak. Nincs nem lehet, nincs nem szabad, behúzván vitorláimat, s elnézvén sárkányrepülők röptét, felbojdulnak mind a szavak, s körülcikáznak, mint a fecskék. Mi sosem volt, az is lehet még. Most úgy remegem ezt az estét, hogy kocódnak tőle a poharak. Most olyan távoli az öregség, pedig nyúvaszt már rám szakadt, hogy borzongom a levegő testét, ahogy súrolja vállamat. Ölem megfeszülést szeretnék elvágódni a füvön hanyat, a bozonba mi csapást vernék, míg rám terpeszt az alkonyat. Ülök a bazalt hegy alatt, a szőlőkacsok meginganak, elnézem sárkány repülők röptét, felhajtok egy-egy poharat, csapkodván a szúnyogokat, s körülbozog a végtelen lét, lepkék, muslincák rajzanak, leszáll a csillaggal kivert ég, s mint merengő muralovakat, ha súlyosan dobbantanak, hallgatom nagy diófák csendjét, hallgatom szívdobogásomat. A közéleti történések is nagyon érdekelnek, és úgy gondolom, hogy ez, mint minden, téma lehet, sőt kell, hogy legyen a felelős költészetnek, úgyhogy az utóbbi idév történései, helyzetei között ezt az újabb következő verset ideírt, erről írtam. Hogyan tovább? Kukázók voltak? Nem tudom. Csavargók? Aludtak egy padon. A nő ült, lecsuklott feje, ölében a férfi feje. Kezük egymásba kulcsolódva, a homályból kimegragyogva. Előttük nájlon szatyor, üveg, most egyikük se húzta meg. A nő haja fiúsra vágva, egy tincs ráhullott homlokára. Homloka is világított, benne kimondhatatlan titok. A férfi nyögött, s nő, a nő fölserkent félig, keze fogta az embert. Nem bánt a kutya, eszmélt felém, s hebegve nyugtattam meg én.
s kutyául éreztem magam. Elsomfordáltam óvatosan, intettem még, ne féljetek, s félelem fogta el szívemet. Mit akarok én, mit nyavajgok? Kóddal nyitottam ki az ajtót, hisz rendes ember kódra jár. Nem először láttam ezt már, kukázókat a padokon, de ennyire tám még rokon sosem voltam egyikkel se. Mit adsz még, magyarok istene? Magyarok voltak, földön futók. Uram, a dolgait te tudod, de nem kéne egy kis számadás, egy kis földi föltámadás. Rímek kavargása. A rímek annyit fejtenek föl, amennyit rejtenek is. Arkangyal nyelven szólt József Attila, na járok én, Babics. Balassi versében májusi retek íze van a rímnek. Berzsenyi háztályi mandula, míg csokonai vanília az ínynek. Petőfi ríme paraszkolbász, mindenki éhére való. Aranynál gusztusosabb nincsen, oportófürt és cukros dió. Adi úgy penget, mint a penge, harsogva tép, bőrszint serkentve. Tóth Árpád révetek gordonka hang, Juhász Gyula, fél álom Attila, fél álom Endre. Illékony te a gőz, Kosztolányi, de ahogy ő szózongorázott, idézte Dohnányi brilliáns ütését, s csátott a nagy varázslót. Nagy László, kamaszos, karistos álom, baka vasbocskorban mászik az égig. Hát Sinka István, gyöngyvirágosan pengeti pogány igéhit. Szabó Lőrinc tücsök zenéje mákonyos ciripa fülnek. Vörös Sándor és Pilinszky csak hegedülnek, hogy hegedülnek. És akik élünk, minden papírtól már megundorodva, hány rímben kavargunk, lesve minden szót, mint koncert kobra. S prózában szólunk, megundorodva. Litánia. Döbrentei Kornélnak barátsággal. Akit egykoron Kain sújtásaért én is lehettem volna. Az egytál lencséért örökségét elkótya vetélő Ézsua én is lehetnék. Akit egykor az úr pusztulásra kihagyott Noé bárkájából én is lehettem volna. Akit nyíl, lándzsa és erőszak évezredek során megölt, az áldozatok tömkelegéből egy én is lehettem volna. Akit földjéről elűztek, gyapotot kapálni elhurcoltak, kit elevenen megskalpoltak, én is lehettem volna. Az ápolya által agyon tipratott jobbágy,
vagy kinek nyelvét kivágták, szívét kitépték, én is lehettem volna. Az SS csíra rongy karafa áldozatai közül egy, én is lehettem volna. A Katinyi erdő szerencsétlenei közül egy, én is lehettem volna. Ki levegőért, még egy kortyért, társát taposva, szipákolva magasra a gázkamrában, én is lehetnék. A Korvin közi suhancok közül egy, ki az acélozott rinoszérok talpát egy szál benzines palackkal bizsergette, még nem egy sorozattól földre nem bukott, én is lehetnék. Egy azok közül, kiket megrugrostak, leköbdöstek, szívig aláztak, mert szülőföldjükön anyanyelven merészeltek szólni, én is lehettem volna. Aki eltűnt a gulág mocsarában, akit meglőttek Novoszibirszk alatt, akinek a kóterben a pribékek szájába húgyoztak, én is lehettem volna. Ó, Uramisten, ki minden lehet? Volna, tám még az is, ki a szörnyű Isten és embergyalázatokat elkövette, tám még az is, akiknek nem lehet bocsánat. Édes Uram, irgalmaddal védj meg engem, édes Uram, ki elborzadsz teremtményeiden, látván, mire is jut ösztön és ösztönbe oltott szabad akarat, irgalmaz mégis nékünk, ki a föld férges sarából vétettünk. Te pedig élsz és uralkodol, mindörökké, ámen. Az imádkozás örömét, az alázat fehér rózsáját add meg büszke szívemnek, Uram. A könyörület szentségét nekem, ki szintén könyörületre vágyom, add meg büszke szívemnek, Uram. Hogy a féregre ne tapossak, a darazat csak elhessegessem, add meg esendő lelkemnek, Uram, hogy az emberárulás mocskát, napjaink minden poklát purgatóriumnak láthassam, s a rettenetet szép szóval bírja leszám, add meg felháborodott lelkemnek, Uram. Ki élsz és uralkodol. Ámen. S békét lel benned az én lelkem. Hagyj jelet! Ó, én zabolázott szívem, bírod-e még a felindulást, mikor seregek gyűlnek benned, sok géppisztolyos, kópiás, amikor robbanni kéne, robbantani, csurogjon a vér, vért ontani, mikor a világszennye annyira torkodra forr, mint a bortól a nyál, kiköpnéd, nem megy, krákogsz, itt megfulladni muszáj. Amikor tájokként fakad föl ezer sebed, amikor magába mártja tőrét a lelki ismeret,
Vannak percek, mikor a kínok úgy feltornyosulnak, hogy tőlük a papír sarkai felkunkorulnak, de a lapokat simítsd el, hagyj jelet, amikor magába mártja tőlét, ismeret, lelkiismeret. Pedig ez itt béke, nincs háború, ám ennyi kilátástalanság annál is iszonyú. Az emberek önként ölik el magukat, miként öngyilkos bálnákkal teli tenger partján a fövenyes mart. Meghasonlik az élet. Szennyes levében milliók hánytorognak. Lehet-e értelme még a palackba zárt, kétségbe esett soroknak? De azért az írást írd meg, ránctalanná símítsd, úgy tedd a palackba, magának, Istennek szánt, hát ha a végső percben egy hullám fejéhez csapja. Csonka családban nőtem, szüleim hamar elváltak, és édesanyámmal éltünk Akasztón. Édesanyám barónő volt, és ő tartott fel bennünket a nagyon szörnyű 50-es években nagyanyámékkal együtt. Mikor kiderült, hogy tudok rímekben beszélni, fölfigyelt, ő nagyon szeretett énekelni, jobb körülmények között talán énekesnő is lehetett volna. Így hát valamit maga tehetségéből látott megnyilvánulni bennem, és nagyon biztatott, örült annak, amit csinálok, ugyanakkor másik oldalról édesapám meg kétségbe esett. Anyám, én és a szárnyak. A szerelem özvegye volt, s ő adta lábam alá a mennyet. Ha csavarogtam, nem tartott vissza. Topogjak, lépkedjek, menjek. De szeme rajtam volt, őrködött, hisz tudta, ha kezét fogom, akkor is leveri lábam ujját az utca. Szállni tanított, ne üssem lábam, mind följebb, mindig följebb. S köröztünk gólyákkal, kerülgetve felhőket, viharokat és kenderföldet. Megtelt csodával sokszor a műhely. Férceltem én is, gombjukasztam. Zengett az ének, azon röpültünk. Majd roskat vállát megropogtattam. Volt egy kínai császár. Egy író megleste, az bíz, nem örült a röpülésnek. De anyám vitt föl, magasra vitt. Ikarosz voltam, ki el nem égett. S jöttek a bárányfelhők, a holdak. Akkor már leste csak apadó szemmel. Hajrá, a repülés nem érhet véget. Szívem volt a motor, agyam propeller. Majd végül lezuhant, bárta a föld. Én még keringek lankadó szárnyal. Mind lejjebb, mind lejjebb, míg egyesülök újból a földdel és anyámmal.
Isten csavargója. Ahogy kutyám elcsavarog, Istenem, én gyarló csámborgód vagyok. Nappalok éjszakák bozótosában, kajtathatsz, kutathatsz, járhatsz utánam. Magamat megvallom mindenkinek, csaholjanak vagy szeressenek. Nálad kötök ki megadón vagy sértetten. Megadón vagy sértetten, te ítélkezz, Uram, felettem. Örültem Ködöböz Gábor választásának és jelentkezésének, hogy ő írna monográfiát rólam, mert előtte már írt róla egyik kötetemről egy kritikát, és nagyon szívemhez szólt. Úgyhogy amikor kiderült, hogy ő írja a monográfiámat, örültem neki azért is, mert ahogy tudtam, a születési körülményei neki is olyanok, és a helyzete, társadalmi helyzete neki is olyan volt nagyjából, mint nekem. És hát ő nyírségi születésű, én apai ágon szintén nyírségi vagyok, sok rokon dolog kötött össze beszélgetés közben is bennünket. Ez a könyv, amikor láttam, kiderült, nagyon olvasmányos, végig követi a főbb csomópontokat kiemelve a munkásságomat. Két nagy lyukat érzek azért benne. Egyiknél maga dobja föl a labdát, amikor megjegyzi, hogy a 80-as, 90-es években egész 2000-ig kevés könyvem jelent meg, ritkábban, mint máskor. Igen, de nem válaszolja meg, hogy miért. Mert amiről a kötetben nincsen szó, Bulgáriába jártam Nagy László inspirációjától hajtva, kezdetétől, először Budaferivel, utána Utasival és Rózsa Endrével, és nem csak minket fordítottak, hanem mi is sokat fordítottunk a kortárs bulgár költészetből. Úgy gondoltuk, erre Nagy László is biztatott bennünket, hogy ő megcsinálta a klasszikusokat és a saját kortársait. Mi dolgunk lehet, ha érdekel bennünket, a mi kortársainknak és az utánunk jövőknek a felkutatása, bemutatása. Ez hiányzik a könyvből, és ugyanakkor az utolsó kötetem, a lombjukat a fák elejtik a végéről szintén hiányzik, ugyanis az egybe csengően és egy időben jelent meg a monográfiával, így nem kerülhetett bele, pedig úgy érzem, annyira fontos az a kötetem, hogy azzal van betetőzve a szénabogja, vagyis a munkásságom.